ennek a rendezvénynek az az elsődleges célja, hogy népszerűsítse a kerékpározást családok között, és a kisgyerekeket pedig valami fajta biztonságos, okos kerékpározásra tanítsa meg. Én azt gondolom, hogy bringázás, főleg a városi bringázás, az borzasztóan fontos, és hát nyilván az, hogy népszerűsíteni ezt a nem csak sportot, de közlekedési eszközt, én azt gondolom, főleg a 21. században, amikor állandóan környezeti tudatosságról beszélünk, azt gondolom, hogy ez kiemelkedő, és hát jó lenne, hogyha, és egyébként jól látni, hogy egyébként sok fiatal van, úgyhogy jó lenne, hogyha megkedveltetni a fiatalokra a bringázást. Láttam, hogy gyerkőcökkel érkeztél. Őket érdekli a triál, a BMX, hát ami az ő korosztályuknak a legfontosabb. Nem félted őket? Nem, egyáltalán nem. Hát forgalomban nem mehetnek. A kicsi az meg mögöttem ül, hát pláne biztonságban van. Mit mondanál azoknak a szülőknek, akiknek a gyereke most a bemutatót kapcsán kedvet kap hozzá? Hát azt, hogy támogassák a gyereket, mert szerintem egy nagyon jó sport, és ez a BMX Flatland az a szakák, hogy a gyerek kreativitását kiélheti, illetve a kitartása, és saját maga ki tud bontakozni ebbe a sportba. Miket próbáltál ki eddig? Már futottam ott egy nagy körbringáztam, meg voltam az ügyességi pályán. És hogy sikerült az ügyességi pálya? Hát elsőre még olyan gyenguszol, de aztán másik, harmadszorra már jó volt. Igazából engem ez a triál, ami nagyon érdekel. A kisfiam bringázik itt a betonpályán. Próbálnád? Szerintem akkor, hogyha egy picit nagyobb vennék. És engednéd neki? Hát persze, természetesen. Bukós is a könyökvédő, térdvédő és mehet. Ti milyen versenyen vettetek részt, hogy ilyen szép érmeket nyertetek? Én ezen a gyakorlaton. Nagyon klassz, tehát nagyon sok jó program van, a gyerekek ezt élvezik. Jó az ügyesség, ilyen pályákon nem tudnak menni máshol. És annak is nagyon örültem, mint bringás, hogy most a McDonald's ezt választotta annak a területnek, amit felkarol és felvállal, a biciklizést, mert ez tényleg egy nagyon jó, aktív, nagyon klassz sport, és ezt mindenki tudja csinálni nagyon egyszerűen, úgyhogy nagyon büszke vagyok arra, hogy ennél a cégnél dolgozom.